Sziasztok! Továbbra is Medieval 2 végigjátszás, és továbbra is megvásárolt kereskedők. Amint látható. Ebben a részben nagyszerű, itt van egy ilyen városfejlődés, még egy darabig ez az építkezés nem fog bekövetkezni. Na de szóval ebben a részben lesz egy város elfoglalása, Zágráb bevétele, jelenleg ugye semleges. Igen, itt néhány egységet végre sikerül majd kijavítani, feljavítani. Aztán ugye itt még erre, szóval, hogy van elég okosom, akkor talán kevesebb veszteséget tudom bevenni ezt Zágrábot. Igen, pénzkód mindig kell, ez egy darabig még is lesz, úgy érzem. És már tudok ilyeszokat csinálni, ez tök jó. Ma az őrtanrendszer nagyjából készen van, és azt hiszem, hogy ez a teljes is. Aztán persze a terjeszkedéssel összhangol majd, ezt még kell bővíteni. Hát, ja, ugye látható, Bizáncnak vannak szép kis nehéz lovasai, ezekkel majd lesz baj. Amit azt múltkor elárultam, háború lesz köztünk. Van ilyen, szomszédok között megesik. Ez a bizánci, nem tudom, nőcske, ez nem tudom mit csinál itt nálunk, úgy értem, hogy így a körök között így nyújtogatja a karját a város felé, de semmilyen ajánlatot nem tesz. Na jó, ez most így viccesen hangzott, hogy ajánlatot tesz, na, hagyjuk. Itt nyalunk a pápának. Csupa érdekes megjegyzés most. Bocsánat. Ja, szóval így diplomatáskodunk egy kicsit. Azt olvastam, hogy különféle ajándékokkal, mondjuk ez nyilvánvaló, tehát különféle ajándékokkal lehet javítani a kapcsolatokon. Látjuk, szép nagy a család, ez még bővüljön jó sokáig, na és most jön Zágráb ostroma, kitámad a lázadó sereg, ugyanis tovább nem bírják már a várban, biztos nagyon unatkoznak. Hát igazán nem is lázadó sereg, csak simán semleges, tehát na, igen, tudjátok, hogy van ez. Hát láthatok az erőszonyokat, nyilván nagyjából kétszeres túlerőben vagyok. Az egységeknek a minőségében is van eltérés, tehát ugye ugyanolyan jobb egységeim vannak. Most megint az van, hogy ő támad ki, tehát gyorsan át kell szervezni a sereget, hogy normálisan álljanak, mert ilyenkor nincsen előtte ilyen szakasz, ahol nyugodtan tudnám így csak sem pakolgatni az embereket. Hát elárulom azt is most így, amíg ezt így csodáljátok, nem? Szóval most meg is van az átrendés, de elárulom közben azt, hogy amit a két rész ezelőtti, vagy egy rész ezelőtti, szóval az előző ostrom során sikerült megoldani, hogy ne kelljen a faltörőkosokat használni, hát itt majdnem kell. Itt újra fel kell vetetnem a gyalogosokkal a faltörőkosokat, mert bizony bement és bezárt előttem a kapuit. Úgyhogy erre ráfaragtam. Gyalogságot minél távolabbra, hogy lehetőleg a lovasai ne érjék már rá, hogyha nem muszáj. Az én lovasi eszem úgyis kitérnek a támadók elől. Mondjuk itt lenne jól megszórni, itt lett volna jól megszórni őket, amíg ilyen nagyon egy kupaca voltak. Úgy látom, hogy lövöm is. Valami közelről, innen nem annyira hatékony nyilvánvalóan. Ebben a csatában egyébként valamiért egészen sok közeli felvételt csináltam. Még utólag tökre örültem, bár szóval ez azért még közelében sincs annak, amit majd ezzel a replay-es dologgal lehet csinálni. Nagyon sokat beszélek erről a replayről, már nagyon várom, hogy legyen rá alkalmam. De hát jelenleg ugye tele van a Winchester. Kicsit kizökkentem, mert innen el kell hessegetni a madarakat az erkéről. Na, fontos információ letudva. Szóval, itt
szegény így próbálkozik. Tök jó lenne igazából ezt emberi ellenfélre játszani, nyilván sokkal időigényesebb lenne és nehezebb lenne összeegyeztetni az egészet, de már arra is van emberem, hogy ezzel majd így multizzunk. Konkrétan azt hiszem, hogy ezzel a móddal, de hogyha nem is csak az alapjátékkal, az is igazából jó lenne. Ja, itt ez ügyes volt nagyon, hogy hagytam, hogy darálják így a gyalogosai, a futkosó lovasaimat. Nos, ez így sikerült. Hát így még több közelharc, vagy ilyen nehéz lovas vagy könnyű lovas egység valóban jó jönne, mert most így van egy közelharci lovas egységem, de ezzel nem annyira könnyű dolgozni, egy idő van. Tehát nyilván csak egy célpontot képes támadni. Ja, olvastam, hogy ezek a tüzes nyilak lassabbá teszik őket, és inkább csak látványt szolgálják, tehát nem erősebb érdemben, vagy talán egyáltalán nem is erősebb. Ha ezt hozzáveszünk azt, hogy ritkábban lőnek, akkor még az is kijön ebből, hogy kevésbé hatékony esetleg. Na, itt, ja igen, persze azért nem mentem, mert ott vártak a kapuban a sok embere. Tehát, hogy nagyon rossz ötlet lett volna itt csak bele küldeni a katonáimat így a oroszlán szájába, úgymond. És csak elkapta a gyalogosaimat, nem baj, most legalább itt ragad. Szóval lovas roham volt, a dárdáikat használták. Az biztos fájt a gyalogosainak. Így látod, hogy egyébként ugye többnyire a zsoldos gyalogosokat érte a támadást, tehát inkább igyekszem azokkal felfogni az ilyen rohamokat. Jó messzire kalandoztunk. És azt hiszem, igen, itt lesz az, hogy fel kell vetetnem az ostromgépeket, mert hát, ja, igen, itt majdnem be tudtam menni, de sajnos ezt meggondolta magát. Az meg ott hátulról lő, hát nagyszerű. Kis komisz. Ja, igen, tehát itt még gáz volt, hogy ugye látszott pirosan villogott az zászlója, és ugye azt jelenti, hogy halálig harcol, tehát nem fog visszafutni a várba, tehát hülyeség lett volna ott áldogálni a kapuban. Egyébként azt hiszem, hogy most amire lő a tornya, és hát kéne, hogy lőjön, és úgy emlékszem, hogy lőtt is, és akkor veszteségeket. Most nem vagyok teljesen biztos. Ja, most mindjárt oszlopba rendezem őket, hogy hamar be tudjanak surranni, nem is surranni be, beszágultassanak a kapun. Na, aztán kinyitott végül. Ez így mázli volt, hogy nem kellett így még arra várni. Igen, azt hiszem, most lőnek a tornyokon, mert ott van mellette az ellenség. Most már nem is, mert ugye ennyi a kaputól innentől. És most pedig a főtéren egy maroknyi ember ellen. Na, hát ez a maroknyi ember tényleg egy megfelelő lovasegységgel valószínűleg egy rómmal lehetett most söpörni. De hát ez nem volt csak egy testőrségem, ez nem annyira hatékony így idő. Egy magában meg úgy is féltem, főleg, hogy a királyról van szó. Itt a csatában most éppen a László király harcol, vezeti a sereget. Na, győzelem. És úgy látom, hogy kevesebb veszteség volt, ahhoz képest, hogy ostrom. Bár még az viszont a másik, hogy azért látszott, hogy nagy volt az erőkülönbség. Na, köszönöm a figyelmet, sziasztok!